Sziasztok, én Csokoviak, és itt vagyunk a Robloxba, és a mai videóban a Phantom Ball-al fogunk játszani. Kérem szépen, én még nem tudom, mi ez a játék, még csak most léptem be, tényleg én még nem tudom. Ilyen ballokat kell dobálni szerintem. De szerintem... No, szerintem iratkozzatok fel a többi tartalmakért, mert ha nem akartok lemaradni, akkor iratkozzatok fel, mert nagyon jó tartalmakat fogok megosztani. Szerintem néha lesz majd Stumble Guys, meg Brawl Stars, ugye? Majd szerintem holnap, vagy holnap után lesz Brawl Stars, vagy Stumble Guys. Majd én eldöntöm, vagy akkor írjátok le kommentbe, és akkor avval játszok, aki több írja, akkor avval játszok. Sajnos Fortnite-ot, meg Forza Horizon 4-et, meg ilyen többi más játékokat nem tudok játszani. Brawl Stars, Stumble Guys, ugye Roblox ez. Oly! Jó, értem, már azt tudom melyik, az olyan, mint az Up the Ball. Ezt majd mondom nektek, hogy majd melyikre, hogy melyik. Majd meg is mutatom nektek. Tudom már, majd holnap vagy holnap után megmutatom nektek. No. Szerintem jó lesz. Na, itt is vagyok. Bocsánat. Látjátok, milyen line skinem lett? Halltok engem egyáltalán? Na nézzük, itt vagyok. No. És dobjatok egy lájkot, meg egy feliratkozást, mert nagyon szeretném, ha meg lenne a 100 feliratkozó, utána meg a 200, ugye 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 és ugye 10.000 lesz a max, amit el szeretnék érni én magamtól. Majd én el szeretnénk csinálni, ugye? És köszönöm szépen, ha már most feliratkoztatok ha most feliratkoztatok, mert nekem nagyon így tényleg, hát most én, ha mondjuk meg lenne a akkor már tényleg nem tudnánk, hogy mit szólnánk, de tényleg a Robloxot szerintem jó lesz, igen. De most a Robloxot nem tudom, még most a Roblox jutott eszembe. Mert már régen volt videó, de nagyon régen. Nagyon régen volt videó, ha jól emlékszem. Sőt, csak shorts videókat csináltam, szerintem ez az első. Tudjátok, azok az igazi videók. Ja. És amit leírtok kommentbe, azt csinálom majd. Majd azt csinálom. Szóval, ja. Meghaltam. Bocsi. Ez a Phantom Ball, ugye? World. Én most equit now. Amúgy ez hasonlít a Up the Ball-al, vagy valami. Majd mondom, mire hasonlít.